El tudjuk képzelni a Puskás arénát, a Nemzeti Stadiont a Gellért-hegyen, a Tabánban, az Erzsébet téren, a Farkasréti temető alatt vagy éppen Lupa-szigeten? Bármi meghökkentően hangzik, az említett helyszínek is szóba kerültek a Népstadion 1953-as átadása előtt évtizedeken át tartó építészeti, sportpolitikai és városrendezési vita során, amelynek középpontjában Budapest nagy stadionjának tervezése és elhelyezése állt. A Labdaháztól a Népstadionig című könyv szerzőjével, Zeidler Miklós történésszel felkerestük a mintegy 50 felvetett stadion elhelyezési ötlet közül az egyik legérdekesebb, az 1930-as években kidolgozott aranyhegyi elképzelés színterét. Maga a terv azzal számolt, hogy Óbudának a külső részén, az úgynevezett Aranyhegyen, ami egy nagyjából 170-180 méter magas domb, annak a keleti lejtőjébe vájnának bele 3 nagy lelátót, az egyik egy atlétikai stadion, a másik 2 pedig egy úszó, illetve egy teniszstadionnak a nézőterét képezte volna, és az Aranyhegynek a keleti lejtőjénél lévő óriási tágas terület, ami akkor beépítetlen terület volt, az úgynevezett mocsáros dűlő, ez egy lecsapolatlan terület volt, az egy óriási tornarétet képezett volna, ahol ilyen tömeges tornabemutatókat lehetett volna tartani. Ez az 1930-as években nagyon divatba jött Közép-Európában, a sportmozgalmaknak, meg a politikai mozgalmaknak ezeket a nagy tömegdemonstrációit rendezték ilyen helyeken. És még tovább, ugye, hogyha itt megpróbáljuk ezt elképzelni Budapest térképén, akkor ez a nagy tornarét, ez az Aranyhegyi út és a Szentendrei út között helyezkedett volna el, és a Szentendrei út és a Duna közötti terület az pedig már a Római fürdőnek a területe, ahol a stadiont össze lehetett volna kapcsolni a vizes sportoknak a telepeivel, evezős pályát lehetett volna építeni azon a Duna szakaszon, ott ugye már akkor voltak szabadvizes strandok, tehát itt összeépülhetett volna tulajdonképpen egy olyan sportkomplexum, ami az akkori olimpiai sportágaknak mindegyikének otthon tudott volna adni. Az 1933 őszén nyilvánosságra hozott tervet 2 fiatal építész, borbíró, született Birbauer Virgil és Árkai Bertalan jegyezte. Mindketten a modern építészet elkötelezettjei voltak, az 1920-as, 30-as években a funkcionalitást előtérbe helyező építészet zászlóvivői. Borbíró Virgil nevéhez kötődik egyebek mellett a kelenföldi erőmű áramelosztó csarnoka, a budaörsi repülőtéri épület és a galyatetői turistaház tervezése, Árkai Bertalanéhoz mások mellett a városmajori modern plébánia templomé és a Petőfi híd budai lehajtójához közeli gubernátorházé. Egyiküktől sem álltak távol a bátor és újszerű építészeti megoldások. Ez a tervük pedig azért volt különleges, mert itt nem csak egy épületről volt szó, hanem tulajdonképpen egy városrendezési elképzelésről. Aranyhegy ugye Budapestnek a határában van, innen nem messze van Békásmegyer, tehát ugye a városnak a régi 1930-as években még meglévő határa. Egy abszolút fejlesztetlen, kieső területe volt ez Budapestnek, ami miatt sokan bírálták is a tervet, mondva, hogy túlságosan távol van, itt nagyon sok pénzbe kerülni a beruházás, ide közlekedést kellene hozni, közműveket elhozni. Borbírók pedig éppen azzal érveltek, hogy itt most lehetőség volna arra, hogy egy új városrészt fejlesszenek ki, egy sportvárosrészt. Óbuda amúgy is nagyon elhanyagolt, a közlekedését amúgy is fejleszteni kell. A világgazdasági válság idején vagyunk, ugye annak az utolsó éveiben nagyon olcsó a munkaerő, de nagyon nagy a munkanélküliség, tehát sok embernek jövedelmet is jelentene az, hogyha itt nagyarányú beruházás indulna, és azon kívül egy olyan zöldövezetbe kerülne ez a stadion, amelyik nagyon vonzó környezetet teremtene. A 10-es években kezdődő, majd a 20-as évek közepén újra fellángoló nagy stadionvita során alapvetően 3 elgondolás versengett egymással. Egyes tervek beépítetlen sík terepet kerestek a stadion helyszínéül, mások a Duna közelségét tartották fő szempontnak, a harmadik elképzelés valamilyen hegyoldalba illesztette volna a nézőteret. Ennek az irányvonalnak volt talán legesélyesebb jelöltje az Aranyhegyi terv. Borbíróik abból indultak ki, hogy az építészet nagyon sok mindent meg tud valósítani a modern technológiával, de vannak olyan dolgok, ahol egyszerűen a föld még erősebb. Az, hogy honnan süt a nap, az, hogy honnan fújnak a szelek, az, hogy hol fakadnak a vizek, hogy milyen a levegőnek a tisztasága, azok olyan adottságok, amiken az építészet még a fejlett technológiájával sem tud alapvetően változtatni. És
Ha valaki itt a mögöttem lévő tájat is nézi, ugye az Aranyhegy van mögöttem, akkor gondolhat arra, hogy a Magyarországon ugye uralkodóak a nyugati szelek, tehát a nyugat felől érkező légtömegek. Ezek a légtömegek éppen az Aranyhegyen, az óbudai nagy erdőségeken keresztül érkezve rögtön meg is tisztulnak. Tehát azt a szennyezettséget, amit útközben esetleg fölvesz a levegő, ezt ezek az erdőségek megtisztítják, és valóban Budapestnek akkor az 1930-as években, ezt akkor ilyen mikrobiológiai mérésekkel bizonyították, az egyik legtisztább levegőjű területe volt, ami természetesen sportcélokra különösen fontos. Aztán itt volt ugye ez a lehetőség, amit maga a táj biztosít, tehát ezek a szép domborzati körülmények, a lehetőség arra, hogy zöldmezős beruházásként úgy alakítsák át ezt a területet, hogy ez a lehető legcélszerűbb legyen, és hogy ezt az addig még ugye fejlesztetlen területet bekapcsolják a városnak a közlekedésébe. Ehhez természetesen szükség volt arra, hogy a közelben egy Dunahíd is épüljön, de akkor már ugye folytak az Árpád hídnak a tervezési munkálatai, tehát az is közelesen várható volt, hogy ez megtörténik. Voltak már olyan elképzelések, amelyek Óbudának az akkori tulajdonképpen egyetlen az Árpád-fejedelem útja vonalát hozták volna kijebb, illetve ennek a szélesítését tervezték. Tehát voltak olyan csírájában vagy embrionális állapotban lévő közlekedési tervek, amik bizonyos értelemben alájátszottak az aranyhegyi lehetséges fejlesztésnek. A stadion tervezési vetélkedés a 30-as években sokszor személyeskedésig fajult. A szélsőséges hangvételt jelzi az egyik aranyhegypárti aktivista fenyegetése. Levelét a rivális elgondolásokat jegyző jeles építésznek címezte. Hajós Alfréd úrnak. Tisztelettel értesítjük, hogy legyilkoljuk jövő hónapban a következő okok miatt. Öreg zsidóktól, telek spekulánsoktól sok pénzt kapott, hogy elgáncsolja az óbudai stadiont. Sehol sincs oly jó levegő, oly jó közlekedés, oly jó gyógyvíz, oly jó telek hegyekkel körülvéve, oly olcsó telek, sehol sem lehet oly jól és olcsón előállítani a stadiont, mint Óbudán. A maga telhetetlensége, viszketegsége fogja okozni csúfos halálát, mert pénzészségből odaadta magát öreg zsidó telek spekulánsoknak. Még van ideje, javuljon meg, akkor nem lesz bántódása és megmenti életét. Egy sportkedvelő, ki halálát fogja magának okozni, ha el akarja gáncsolni az óbudai stadiont. 1934. második hó 16-a. Az aranyhegyi ötletet végül maga alá temették a viták, az Ádász tervverseny fordulatai. De mikor vetődött fel először a stadionépítés hosszú évtizedeken át terítéken lévő kérdése? A kezdetekhez a 19. század végéig kell visszakanyarodnunk, azokig az időkig, amikor az első újkori olimpia athéni előkészületeinek csúszása miatt szóba került, hogy beugróként Budapest ad helyszínt az 1896-os játékoknak. A legelső elképzelés még 1895-ben az volt, hogy a Vérmezőn rendeznék meg a budapesti olimpiát, és ott épülne föl valamilyen stadion, de abból az időből nem maradtak fönn tervek. Viszont ez az ötlet, hogy egy ilyen nagy presztízsű, tulajdonképpen belvárosi helyen kellene ilyen épületet fölhúzni, az később is megmaradt az építészek fejében, és a 20-as évek közepéről Maróti Géza ceruzája alól kerültek ki ilyen tervek például. Ugye látható, hogy ez egy két oldalán nyitott terület, tehát északi és déli oldalán nyitott terület, amit Maróti azzal indokolt, hogy a katonai felvonulásokat lehetne így rendezni, tehát hogy az északi oldalon mondjuk belépne egy nagy lovas felvonulás, és a déli kapun távozna, és lelátók azok pedig csak a keleti és a nyugati oldalon, tehát a Duna felül, illetve a Dunától távolabbi oldalon lennének, így is el lehetne ott helyezni egy olyan 35-40 ezer embert. Egyébként talán még az is látszik a képen, hogy ezek fedett lelátók lettek volna, és a kiképzés pedig, ugye ez később már inkább eltűnt a tervekről, de a kiképzés itt még úgy nézett volna ki, hogy valami klasszikus görögös vagy római forma, hiszen természetesen mindenki tudta, hogy itt az antik játékoknak a felújításáról van szó. A szigeti stadion víziója számos tervnek alapjául szolgált. Az évtizedek során a Margit-sziget, az Óbudai sziget vagy Hajógyári sziget, az Újpesti sziget vagy Népsziget, Lupa-sziget és a Szentendrei sziget déli csücske egyaránt szerepelt lehetséges helyszínként. Azok közül a tervek közül, amelyek a Duna közelében helyezték volna a stadiont, az egyik legnépszerűbb helyszín az Óbudai sziget volt, amelyiknek ugye már eleve volt hidas bekapcsolása. Itt viszonylag jó volt a közművésítés, hiszen itt akkor a hajógyár működött már, és ki lehetett alakítani a sziget adottságainak megfelelően olyan egyenes vízpályát, ahol akár 2 kilométeres evezős versenyeket is lehetett volna rendezni.
Úgyhogy az Óbudai szigetre elég hamar elkezdtek terveket készíteni, Hajós Alfréd is készített ide terveket, a képen Maróti Gézának az egyik ilyen terve látható. Hát azért az megmutatkozik, hogy itt sok kisebb bekötőhidat is kellett volna még építeni, hogy a megnövekedő forgalmat el tudják vezetni. Az építészek fantáziája néha nem ismert határokat. Piros Béláé a Remete-hegyi Maracana megálmodójáé semmiképpen sem. A legambiciózusabb terv, vagy legalábbis a leggrandiózusabb, az egy 200 000-es stadionnak a fölépítése lett volna, amelyet a Remete-hegy oldalába vált téglagyárnak, aminek akkor már a működését fölfüggesztették, és lassan kezdték a kitermelt hegyoldalat teraszosítani, tehát ilyen állagmegóvási munkákat végezni. Tehát ezekre a teraszokra támasztották volna föl a nagy lelátót, aminek az elsődleges kiképzése 120 000 embert foglalt volna magába, de a hegyoldalba később kialakítandó teraszokon még további 80 000 embert lehetett volna elhelyezni, és így egy 200 000-es stadion épülhetett volna föl. És itt az építésznek a fantáziai még nem is állt meg, mert úgy gondolta, hogy tovább is lehetne új sportépületekkel bővíteni ezt a sportnegyedet, amit ő Attila sportvárosnak nevezett volna el, és nagyjából a Kiscelli kastély és az afölötti területek, amik ilyen hegyes, dombos területek, azok szolgáltak volna otthonául még egy sereg különböző sportcsarnoknak, sportépületnek, sporttérnek. A 30-as évek végére a lágymányosi elképzelés jutott a legközelebb a megvalósításhoz. Maróti Géza építész így adott ideológiai nyomatékot stadiontervének. Ott állna őrtoronyként, dacosan és monumentálisan, mint egy nemzeti meg nem alkuvás. És mindenki érezné, hogy itt 1000 év óta egy az ifjúságában és férfi erejében megbízó, modern kultúr fölényű nép lakik, amely testi kultúrájára is büszke. Maróti Gézának, aki, mint említettem, inkább ilyen képzőművész és belsőépítész volt, és nagyon nagy szerelmese volt a szecessziónak és a korai modern építészetnek. Őneki az egyik ilyen makettjét látjuk itt a képen, egy lágymányosan elhelyezendő nemzeti stadionnal, 4 ilyen toronnyal, amit ő egyébként irredenta tornyoknak nevezett el, amik ugye a 4 égtáj irányába elcsatolt területeket jelképezték volna, és ott látszik, hogy egy egészen modern vonalú stadionépületről van már szó, a terve 1930-as évek második felében készült. Az elhelyezést pedig, mivel ez nagyon megtetszett ez az ötlet, hogy a lágymányosan épüljön föl a stadion, ezt az elhelyezési tervet fölkarolta később a Fővárosi Közmunkák Tanácsa. A képen látható, hogy itt kihasználták volna a Dunának a közelségét, és az akkor már meglévő vasúti összekötőhídnak, illetve az akkor már éppen megépített, 1937-ben megépült, akkor Horthy Miklós hídnak nevezett, a Petőfi névre hallgató hídnak a közelségét, és itt ez egy olyan komplexum lett volna, amelyik részben sportépületeket tartalmaz, ugye látjuk a nagy stadionnak az épületét, a fedett sportcsarnoknak az épületét, egy sereg sportpályát itt az úgynevezett Nádorkerti területen, tehát a Kopaszigát mögötti részen, de ugyanakkor látjuk azt, hogy a megtérülés szempontjai biztosítva legyenek, itt lakóépületek, irodaépületek sorakoztak volna a hídról levezető budai útszakaszon. Mai fejjel kétségtelenül bizarr ötletnek tűnik a Gellért-hegyi stadion elképzelése, pedig a tervezőasztalon nagyon is komolynak látszott. Az egyik leglátványosabb, de hát legradikálisabb, természetből a legradikálisabb beavatkozással járó terv az lett volna, hogyha a Gellért-hegy oldalába válják a stadiont. Ezen a térképen látszik, hogy az Erzsébet hídon átérkező és a mai Hegyalja útra, akkor ezt még ugye transzverzális vagy rézsutos útnak nevezték, arra ráforduló út vezetett volna el ebbe a Gellért-hegy oldalába belevájt stadionba, amihez csatlakozott volna a Hegyalja út alatt az ottani hévizes forrásokra támaszkodó úszóstadion. Tehát itt is kombinálták volna az atlétikai és labdasportokat a vízisportoknak az elhelyezésével.